Több szempontból is különleges volt a hétvégi Győri Eto elleni bajnoki mérkőzésünk. A meccs előtt két volt kiváló labdarúgónkat köszöntöttük születésnapjuk alkalmából. Orosz Ferenc az 55-et, míg Balogh Gábor a 60-at ünnepelte. A szurkolói kezdőrugás után útjára indult a labda, és két az ünnepi időszakra készülő jótékonysági akciója is az MTK-nak. A Pixegeddel karöltve idén is részt veszünk a kék-fehér csoki gyűjtésben, valamint az Ágot a közösség részére kék-fehér adventet is rendezünk. A csoki gyűjtésben december 8-áig lehet részt venni, addig minden hazai mérkőzésünkön lesznek kitéve piros Mikulás zsákok, ahova az édességeket tehetik. Az adventi gyűjtés december 14-éig tart, ajándékaikat a Sándor Károly Labdarúgó Akadémia aulájában tudják odaadni munkatársainknak. Alapvetően több éves együttműködésünk van már az Ágot a közösséggel, illetve az Ágot a alapítvánnyal. A 6. éve gyűjtjük már az édességeket és a csokikat így Mikulás tájékán rászoruló gyermekek számára, és ebben a 4. alkalommal már az Ágot a közösség gondoskodásában élő fiatalok és gyerekek kapják ezeket az édességeket. A Pixeged is csatlakozott hozzánk ebbe a gyűjtésben már több évvel ezelőtt, idén is, amit nagyon köszönünk nekik ezúttal is. Alapvetően igyekszünk mindig így karácsony és télapó tájékán ezeket az édességeket már átadni nekik, hogy a karácsonyi ünnepekre mindenkihez odaérjenek az édességek. A kék-fehér adventi gyűjtésünk is már hagyományosnak tekinthető. A korábbi években az adventi gyűjtésen összegyűlt dolgokat nem az Ágot a közösség gyermekei kapták, de idén úgy gondoltuk, hogy az édességek mellett már ezeket a felajánlásokat is számukra szeretnénk biztosítani. Nagy örömmel fogadták ezt is, így a szurkolóink, illetve a kollégáink, gyermekeink, sportolóink már számukra gyűjtik ezeket a dolgokat. Várunk könyveket, játékokat, ruhákat, minden olyasmit, amit igazából szívesen felajánlanak számukra. Az év utolsó 4 hazai mérkőzésén a szurkolói shopban, valamint december 1-től a webshopban elérhető a Zsákba Gedeon. A különböző féle MTK-s meglepetéseket tartalmazó puttony, amely ideális ajándék minden kék-fehér szurkolónak. Sajnálatos módon a videóbírót még nem járt át annyira az ünnepi hangulat, és elvette a 88. percben megítélt büntetőnket. Így a mérkőzés 2-2 lett. Lefújás után díjátadóval zártuk a napot. Horváth Dávid megkapta október hónap legjobb edzőjének járó díjat, míg Kosznowski már 2 elismerést is kapott. Ővé lett a legszebb gól, és a legjobb játékosnak is középpályásunkat választották. Az októberi holnap az kivételesen jól sikerült egy olyan objektív mérőszámba, hogy hibátlanok voltunk, tehát ez mindenképpen egy olyan dolog, ami büszkeséggel tölt el, hogy az energiánk, amit beleteszünk, és a döntéseink, amiket hozunk, azok kifizetődnek ilyen elismerés által. Azért is beszélek többes számba, mert ez egy csapatmunka, az egész csoportot képviselek itt most szakmai stábban, mindenki belerakja a szaktudását, és a játékosok meg eredményesek voltak. Hát nyilván ez volt a legszebb, amit a karrierem során rúgtam, de remélem az utolsó is még lesznek ilyen. Hát igazából mindig arra biztatnak a stábba az edzők, hogy minél többet lőjek és minél bátrabb legyek, mert megvan a mindenkinek a tudása ehhez, csak szerencsével jól jött ki nekem ez a hónap, és így hozzá tudtam rakni ez a sikeres szerepléshez.